Itt van a kis Robi 55-ös. Most az előbb hidegen állítottam neki egy alapjáratot, mert igen mukasztat ítéltem. Csináltam már videót, ott igen gyors volt, és most hallgassátok meg, hogy milyen lett. Ez gáz nélkül. 33-as keverék van benne. Itt van a gázunk. Egy pillanat. Na, mi most ezt a keveréket használjuk. Makita keveréket. Szerintem ez egy nagyon jó keverék. Utoljára nagyon gyorsan kellett kecsíteni olaj. Aztán aviásat vettünk, és megállítom, itt elállítjuk a szoró. Utoljára aviásat vettünk, mert sajnos szükség volt rá, de egyszerűen ez a szerencsétlen is, tehát nem is akar rendesen kipörögni, meg úgy füstöl minden rohadás. Annak az lett a vége, hogy szépen begyújtottam vele, több naponként, aztán ennyi elfogyott. Ez is el fog fogyni, és ezután Mannöl olajat fogunk venni, ebben meg valamilyen jobb fajtát, szinte megint ilyen makitát teszik majd ebbe, ennek az igen tetszik. 10-es kerék van rajta, a tengely ez 25-ös. A gyári karburátor helyett kapott egy Puch Maxi karburátort, sokkal egyszerűbb. Én ezt a gépet tavaly áprilisban vettem, akkor 20 000 forintot fizettem érte. A hajtóművet azt egy Robi 151-esre rendeltem hozzá, mert ez a fűnyíró adapterrel volt. Ez a fűnyíró adapter ez oda volt, ez tiszta csapágyas volt, meg minden. Rossz volt neki tehát a tengelyre rá lett hegesztve a kuplungtányéra, és sajnos ferdén is állandóan hajtott, kopogott, meg minden. Úgyhogy szépen szélre lett bontva, meg lett csapágyazva, új kuplungot kapott, a kés meg lett érezve, és amúgy ez de most a hidegtől egy kicsit nehezebben forog, de ugye ez nem csapágyas, tehát teljesen tökéletes. Akkor van itt nekem a gépekhez még egy utánfutó. Körmöskerék, házi készítésű, egy Robix RS101-es gyári eke, egy szevafémeke, Robi 66-os kapatagok, ez a feketét, ez Robi 55-ösé, ugye ezé. Akkor ez a Simpsonhoz van egy krumpli töltögető, a Simpson az itt áll. Most ez az egyik projektem, a motorblokkot kell benne kicserélni, mert ez szimeringes. A másik az kuplungos, az meg lesz kuplungozva. És igazából ez a gép, ez menni fog, tehát itt a kuplungunk, be van fagyva. Ez a fékünk,
úgy szintén be van fagyva. Ez a váltunk, előre egy sebesség, hátra 2-es, 3-as, 1-es, 2-es között az üres. Ez a gázunk, fönn van akadva a Schubertű. Üzemanyag tartalékunk, ez azt hiszem 13 literes. Meg így tovább, bla bla bla. Nem pofázok annyit, mert hideg van. És jó hosszú lesz ez a videó. Itt van egy Robi 66-osom. Ez a gép, most hirtelen évszámot nem mondok, de leolvasom. Ez bridge motoros, most nekem ezzel van egy kis gondom, de ez meg lesz csinálva. És akkor van nekem itt egy romboló gépem. Ez egy Robi 151R. Erről van fenn a videó, amikor durrog. Ez valószínűleg azért lesz, mert kevés az üzemanyag neki. Mert ahogyan a fél gáz így nagyon jól kipörög, de amikor ráhozom teljes gázra, hirtelen pörög egyet, hörög és durran. Ővele azt fogom csinálni, a hajtóművet fel kell újítani. Most a videó alá, aki megnézi, az írja meg kommentbe, hogy miért van az, hogy a hajtómű tengelyt megfogom, és oda-vissza tudom húzigálni. Az miért van? Azt miért csinálja? Kérlek, azt írjátok meg. Akkor még mi lesz rajta megcsinálva? A tankot kisavazzuk, és följebb helyezzük, nem hegeztek rá semmit, hanem lemezzel följebb lesz téve szépen. Ugyanis MZ RTZ 150-es karburátort kapott, és egy Pannonia légszűrőt a gyári helyet, mert azt nem tudtam kimosni az Istennek se. A gázbosdán meg lesz hosszabbítva, ide szépen föl fog kerülni. Kap még egy gázkart, azaz kap még egy ilyen kart, meg bovdent, az lesz a szivató. És ugye, hogyha hajtóművet is megcsináltuk, meg a motornak a gyújtását átnéztük, meg a tank, meg ugye ez, amit mondtam, ez a gép, ez akkor teljesen tökéletes és munkára fogható. Mert én akkor ezzel fogok szállítani. Na most a kíváncsiak kedvéért az 55-öst, azt megmutatom még egyszer, hogy hogyan indul. Úgy csapány szimerincsere volt benne, a dugattyú az itthon van az új bele, meg a felső tűgörgők. Henger állapota az szép, a dugattyú az egy kicsit csúnyán, mert elszabadult föl a 28 tűgörgőből 25 volt benne. 3 elszabadult, azt ott megkalapálta, de nem olyan súlyosan, de még lehet vele közlekedni. Ő még kap új hengertőt csavart, meg amit mondtam, és ez a gép ez teljesen tökéletes, meg hajtómű csapágyazás szimmeringezést fog kapni. Nézzük be, indul megint elsőre, gáz nélkül. Meghűlt egy kicsit. Ő most így nekem jó. Úgy őt mindenképpen meg akarom csinálni, ő az egyik kedvenc gépem, de hát én azt mondom, kapálógépben a röpsű az mindent visz, tehát nem éri fel semmi se. Ennyi lett volna ez a videó. Ha még akartok valamiről videót, akkor majd írjátok meg kommentbe, hogy szeretnétek-e. Amúgy itt mutatom, itt van a PUK. Ez egy PUK Maxi S, nem eladó, hozzáteszem. Róla is lesz egy kis projekt. Itt van egy Einhell BGBC 30/1-es, tehát mutatom, aki nem értette volna, mit mondtam. Ő is most esett át felújításon, neki egy új légszűrőház kéne, egy kínai főgasza légszűrőház, azt mondom, hogy szeretném, hogyha valaki tudna ajánlani, vagy egy leírásba betenni az oldalt, ahol tudok rendelni ehhez. 30 köbcentis amúgy. Ilyen a mostani kínai főgaszákon lévő karburátor van ezen is, tehát azért kérek segítséget. Itt van egy rombológép, ez egy Parkside. Most hirtelen nem tudom a típusát, de ott van. PPBS 3A1. Ez amúgy egy erdészeti tisztító fűrésznek mondható. De azon kívül, hogy ez széjjel szerelhető a szára. Kaptok hozzá ehhez a típushoz. De nem a zöldhöz, hanem ehhez, mert ugye ez akkumulátoros indítós. Oda lehet vele az akkumulátort. Ide. Itt ezt fölhajtod. Van egy gomb, ezt megnyomod, és az önindító betekeri. Ez a gép, ez
de én ezen már dolgoztam. Még 2 tag nem ment ki, de még bőven bejáratos. És akkor őről is még lesz videó. Most jön egy gyászhír a Stihl FS 120-asról. Egy óriási nagy gyászhír. Szétszettem, ott van fönn a szára, nem látni, mindegy. És itt van a Stihl. Tehát ott van. Most ezzel az lesz, hogy én nem 120-asra építem vissza, mert a csapágyak, szimmeringek szarrá mentek. Már nem is gyári csapágy van bent, tehát ilyen Tajvan csapágy. Aki nem tudná, annak mondom, hogy 6201-es csapágy való bele. Mindegy, nem lehet hallani telefonban hangját. Talán lehet valamennyire. Mindegy, ez lesz cserés. És ilyen szimmering van benne, ezen nincs rajta semmi szán, de le lehet mérve. Majd a papírt megmutatom. Ez a jobbik állapotú. Ilyen fém szimmering. Ez az lesz, hogy nem a 120-asra, 30 köbcentisre fogom visszaépíteni, mert a 120-astól az FS 250-ig teljesen megegyezik. És én ezt egy 250-esre fogom átépíteni, hogy nekem egy 40 köbcentis erősebb gépem legyen. Amúgy kérdeztétek, hogy hányas évgyártású, vagy hogyha kérdeznétek, bocsánat, 1998-as. Ennyi lett volna ez a kis videó. Ha még majd lennének ilyen újabb dolgok, akkor arról lesz videó, tehát azt megint csinálok. És az 55-össel tervezek egy kis túrát. Itt egy Csepreg környékén, itt viszem magam a kannát, aztán csak úgy elmegyek vele majd traktorozni, amikor ki lesz már benne cserélve a dugattyú. Aztán igazából ennyi. Tehát itt Csepreg környékén én is szépen furikázok, meg ilyesmi. Csak majd arról is lesz videó, majd próbálok szerezni egy fejkamerát, aztán majd menet közben lesz egy kis videó majd róla. Na, sziasztok!